Csabika vagyok, és itt van a barátom Krisztián. Na hát akkor kezdődhet is. Add meg nekem a vers. Jó eszes, szex, és vesztes nem. Van nem dollár meg elő. Ha megmutatod neked azt, hogy ki a jampri. Éled a passaton, nadrág a pökköven, megtisztva valaki barátán. Önök látsz a fejemet húzom el. Ha rejted, mert nézzek úgy, felkapom a pulcsit, a pul és pulcsit. A fejed a túlső. Apu vagy meg nekem a város, atomat a váltós. Tuti a szelvinadó tuta, enyém lenne, aki látott, aki látó, hogy jó sok pénzünk van. A kocsiban bántó berangyoló, az igaz spoiler a legfainabb lett. Ironia mi az, hogy tablett? Lány is az kettő, jöhet a DiCaprio-nak egy mentő. Sincs a forma, szingol a mentő, mert meg a ping-ping, csak a mulik mentő. Lehet szét is lázra, aranyások, ez rég is lázra. Csak hozzolok, hogy legyen like, hogy lásd, mit csinálok, hogy legyen like. Ahogy meg nekem a város, tatomat a váltós. Tuti a szelvinadót munka, ennyi lenne, aki látott, de aki látott, hogy jó sok pénzünk van. Szex, na vesztes lesz. Néha talán ihatnék keveset a női cég, mint egy diszkóban esek. Sikesek, rögysek, fajság. Hűk vagyok, ne is nézz aristát. Nem tárcán tortott talicskát. Hűlnek kártyám, az is rá. A számlát meg se kérdezem. 47 000. A hetem fele csapatás. De sima, hogy hűk a hele vasalás. Add meg nekem a város, tatomat a váltós. Tuti a szelvinadót munka, enyém lenne, aki látott, de aki látott, hogy jó sok pénzünk van. Csináld ezt! Lépése elnök, minden blézése elnök, minden lépése elnök, minden elnöki ügy. Add meg nekem a város, atomat a város, tuti a szelvinadót, ennyi lenne, aki látott, de aki látott, hogy jó sok pénzünk van. Ha. Hát és akkor ennyi is lett volna. Iratkozzatok fel a csatornámra, azt írjátok be, hogy Kovács Krisztián, már egy Minecraft videó van, és a Minecraftos nevem Hiprofarkas 16, de én csak mesteremcén szoktam játszani. Na, császtok! Én nekem is a csatornámba írjátok be, hogy Csabika Szedlaki, és azon még ezt a videót fogjuk feltenni a YouTube-on. Én mesteremcén játszok, és Empire Crafton, és mindkettőn az a nevem, ami Szedlaki Csabika. Na hát viszlát! Akkor nézzük meg a Lucky blokkot, nagy császtok!